Jó napot kívánok! Mit szeretne? Ellenőrzés van, Miket akarsz uraim. ellenőrizni, uraim? Letartóztlak. Letartóztlak? Igen. Hát mit csináltam én? Mit csináltad? Bevitel szelek? Hova? Váci börtönbe? Minek? Leütsz a 3B. Onnél nem menekülsz. Aha. Ért. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Legyen szíves, mutatkozzon be. Rendező vagyok. Hány éves maga? Már 75 leszek. Mennyi? 75. Biztos? Biztos. Mikor születtél? 14-ben születtem, 14. 14-ben 14. Igen. Aha. És te itt a faluban milyen pozíciót töltesz be? Mi vagy te itt? Hát a beszúgó is vagyok már, hangfer is vagyok már, Micsoda? picilis, beszúgó is, Várjál, sorban mi vagy? picilis, beszúgó, Picli, besugó. hangfer is vagyok már. Én dobom fel, valaki Várjál, vamzer? hangfer is vagyok. Hangfer is, aha. Igen. A Értem. beszúgó is vagyok már, minden. Meg kisviselő. Kisviselő is. Értem. Az a kisviselő az micsoda? Azért foga, érem az, már jövő héten, Ide nézzem a kamerába. érem